Készítsük elő a falat tapétázáshoz. A ragasztóport folyamatos keverés közben öntsük a vízhez, keverjük ki csomómentesre, hagyjuk pár percet pihenni, majd még egyszer jól keverjük át. Jelöljünk fel egy függőleges vonalat a falra, ez segít, hogy a tapétacsíkok egyenesen kerüljenek fel. Mérjük le a fal magasságát, vágjuk le a tapétát, figyeljünk, hogy derékszögben vágjunk, és jelöljük meg a tetejét, így biztos nem rakjuk fel fejjel lefelé. A ragasztót egyenletesen kenjük fel a falra hengerrel, a sarkoknál vagy szegélyeknél ecsettel dolgozhatunk pontosabban. Illesszük a levágott csíkot a jelölt vonalhoz, és figyeljünk, hogy ne kerüljön ragasztó a tapéta külső látható oldalára. Szimítsuk fel a csíkot a falra, haladjunk fentről lefelé, középről kifelé. Ha a tapétára mégis került egy kis ragasztó, egy száraz rongyal óvatosan töröljük le. A következő tapétacsíkot pontosan illesszük az előző mellé szorosan, de átfedés nélkül, hogy szép, egységes legyen. A konnektor vagy kapcsoló helyét szikével vágjuk ki, de előtte mindenképp áramtalanítsunk, ez nagyon fontos. A tapéta a helyére került, a fal egységes és rendezett, a végeredmény pedig egyszerűen gyönyörű.